probléma? Nem volt ilyen problémám, amikor nem egyszer jártam ezen a környéken. Most arra lettem figyelmes, hogy 4 óra magasságában az autó így billeg, mint a szél mozgatná. Kinéztem, és láttam, hogy nem szél fúj, hanem utána néztem a tükörben, hátul láttam 2 embert, hogy ott matat. Én először nem is gondoltam migránsokra, először arra gondoltam, hogy nagy értékű árut vittem, hogy lehet, hogy az árut dézsmálják. Az általában beszokott jönni, hogy az ember hangosan szól, illetve nagyobb fellépés van, akkor elmenekülnek, de sajnos ez nem ez volt. Itt, mikor oda léptem, akkor már héten másik 2 ember volt velem, tehát 4 ember volt velem szemben, meg mögöttem volt 2. És először egy ütést éreztem a fejemen, hogy most mivel ütöttek meg, vagy mit dobtak hozzám, azt nem tudom. Utána menekültem úgymond vissza az autóba, de még menekülés közben is úgymond ütöttek, azzal a kombinált fogóval, amivel elvágták a blombazsinót, és így ökölbe fogva úgymond arcra ütöttek többször, kezemet, szombomat megütötték, mire visszakerültem az autóba, utána beütötték úgymond 2 oldalsó üveget, és másztak befele, hogy tovább ütlegelni akartak. És mikor lett ennek vége? Hát egy olyan 15 perces lefolyás alatt, ez utána úgy történt, hogy amikor tudtam az autóba kerülni, beindítottam, dudáltam, de a mellettem lévő 2-3 kamionos sem ébredt fel, tehát vagy nem is akartak belekeverni, mert látták, hogy nagy a tömeg, vagy pedig nem vagyon mélyen aludtak. Utána, hogy gyorsan visszahúztam a függönyt, valami oknál fogva, vagy valamit észrevettek, és úgymond elmenekültek az egész. Onnan egy olyan 15 perc alatt volt az egész esemény. Ki szólt a rendőröknek, és a rendőrök mikor értek oda? Én hívtam a magyar irányítómat. A magyar irányító egy olyan 1 óra, másfél óra oda-vissza telefonálgatás után közölte, hogy feltétlenül nekem kell hívni, mert ő innen nem tud segíteni. Hogy mi volt ennek az oka, ezt nem tudom. Ezt nem értettem. Megállítottam egy francia személykocsist, és elvileg ő hívta ki, mert az egész arcom, testem, hát fogalmazunk, egy alsógatyában voltam, és akkor végig az egész testem vérbe volt, és ő hívta ki, és ő beszélt úgymond franciául, hát ezek katasztrófa védelmesek, de ezek a rendőrökkel és a mentőkkel vannak összeköttetésben. Mit látott ezeken az embereken? Tudott-e adni a rendőröknek személyleírást? Milyen nyelven beszéltek? Hát angolul mondtak egyfolytában, amikor beütötték az ablakot, go, angol, tehát hogy induljak Anglia, English, tehát elvileg angol, tehát tört angolsággal beszéltek, de ezek a marokkó jellegű emberkék voltak, mert még egy úgymond érdekességként ma vittek oda a kamionhoz, és ma mutatták meg, hogy ma 9 órakor szedték le 7 migráns még az autóról. Még a rajta volt. A nyomozás az hol tart most? Vannak-e már gyanúsítottak? Tud-e erről valamit? Erről semmi információ nincsen. Tőlem új lenyomatot vettek, mert erről az autóról teljesen végig ajtóról, kilincsről, mindenről új lenyomatot vettek. Annyit mondtak, hogy felvették a jegyzőkönyvet, arról kaptam egy másolatot, volt magyar tolmács, és utána mondta a rendőr, hogy egy 2 héten belül, esetleg, hogy van valami gyanúsított új lenyomat alapján, akkor értesítenek, szembesítés jelleggel, de nem valószínű, hogy ki kell utaznom Franciaországba. Most mi lesz a rakománynak a sorsa, és mi lesz az ön sorsa? Mi történik? Most orvosi kezelésre kell-e még visszamennie? Orvosi kezelésre kell még visszamennem. Itt már nem kell, hanem Magyarországon kell. Az összes orvosi papírt megkaptam, ami kezelést végrehajtottak rajtam, illetve milyen gyógyszereket, injekciókat kaptam. Hát Magyarországon fogják majd folytatni tovább, főleg a fognak a pótlása, varratkiszedés, meg hát én szerintem pszichológus is lesz a vége, mert elő-előjönnek még úgymond az események, ami történtek. Azt hallottam, hogy
nem alszik jól éjszaka, ami természetesen érthető, hogy felriad, visszaidéződnek a történtek. Ez így igaz. Az a helyzet, például tegnap éjszaka 4 óra fél 5 magasságában felriadtam, mintha akkor törtek volna rám. Tehát megint előjött ez a úgymond esemény, hogy valami mozgás van. És hát már sétálgattam ott úgymond a szobámba, kijöttem az udvar, itt is sétálgattam, az úgy egy óra múlva tudtam úgy lenyugodni, hogy még sincs velem semmi baj. Miért kellett a kórházból este szállodába jönnie? A kórházban azt mondták nekem, hogy tehát bent nem kell feküdni, mert nincs olyan sérülése, hogy megfigyelés alatt kéne, hogy legyek. Annyit mondtak, hogy azért nem tudnak bent tartani, de a rendőrök nagyon korrektek voltak, szállást ők kerestek, ők hoztak ide, tehát mindenfele a francia rendőrség hordott, keresztbe kasva, tehát nagyon-nagyon korrekten csináltak mindent. És mikor ül át magyar autóba? Nem tudom. Mikor jönnek önért, mikor tud hazamenni? Hát elvileg holnap 10 órakor jönnek értem, és úgy hazakerülök vasárnap esti órába szerintem, ha szerencsénk van. De hogy mikor fog visszajönni kamionba, nem tudom. Mert ma, hogy bementem a kamionba, hát remektem. Lesz félelme, hogyha beül az autóba? Hát ezt akarnám leküzdeni valahogy. Sokan szokták mondani, hogy aki leesik a rólól, vissza kell ülni, és akkor menni. És akkor biztos jó lesz. Nem tudom. Lehet, hogy ezek a külső élmény nyomok eltűnnek, lehet, hogy átlépem és elfelejtem, de Család most már megnyugodott? A család megnyugodott, mert ma már beszéltem velük, minden tagjával, meg a feleségem mindenről informálta őket, hogy áll a helyzet, mert a feleségem naponta volt, mikor 5-6-szor, meg 8-szor is hívott, érdeklődött, hogy akkor mi a helyzet, mi van velem, mit csinálnak most velem, hol vagyok, tehát mindenről, illetve a nagyon sok ismerős meg ismeretlen is, azok is úgymond a Facebookon keresztül, feleségem keresztül, meg telefon keresztül is érdeklődtek, hogy milyen helyzet velem. Mindenki megnyugvásol, az azt, hogy nyugodjak meg, hát le kell küzdeni ezt a félelmet, de reméljük sikerül. A kamionozás azt mondják, hogy veszélyes szakma, de hát más utakról lehetett eddig hallani. Itt is ön is járt már ezen az úton, de mi volt most a különbség tulajdonképpen? Miért történhetett ez meg? Hát ezt az igazság, erre nem tudom, mit tudnék mondani. Én szerintem a migránsok annyira el vannak szaporodva, hogy úgymond igyekeznek, hogy megtudták azt az információt, hogy kilép a Unióból Anglia, hogy minél hamarabb át akarnak jutni, és mindent megtesznek azért, hogy felkerüljenek egy autóra. És először töltött itt éjszakát, ugye? Igen, hogyha jól tudom. Eddig hogy ment? Most először töltöttem ezen a környéken így éjszakát kamionba. Eddig mindig úgy ment, hogy a vezetési időm úgy adta ki, hogy vagy fel tudtam menni a kikötőig, fizetésparkolóba, ami sajátos költségembe került, vagy pedig át tudtam jutni Angliába, és akkor ott álltam meg egy olyan parkolóba, ahol elvileg nem kell fizetni, de nem azt mondom, hogy nagyon biztonságos, de eddig megúsztam Angliába. Mert Angliába általában úgymond az árut szokták piszkálni. A franciák most betonfalat építenek itt az autópálya vége előtt, ezt indokoltnak tartja? Hát az kevés az a betonfal, én szerintem, mert most ha belegondolunk abba, hogy ez az egész esemény a kikötőtől 65-70 kilométerre történt, itt egész Franciaországot le kéne betonozni, hogy ezt meg lehessen úszni. Itt inkább az a megoldás, hogy nem összegyűjteni még etetni, hanem össze vannak szedve visszavinni, ahonnan jöttek, és akkor kész. Ez a legegyszerűbb megoldás, de ezt már évek óta meg kellett volna oldani, főleg ott Calais környékén.